Bonyhárda Percelek városa hangzik el majd minden hivatalos rendezvényen a városban, és ezek nem csak szavak szintjén igazak, hiszen az elmúlt években számos kezdeményezés, beruházás vagy kiadvány igazolta, hogy a Völcsék fővárosában komolyan is gondolják a magyar történelem egyik meghatározó nemesi családjáról maradt örökség megőrzését és népszerűsítését. Nem öncélú ez a munka, hiszen elég csak a 2020-ban átadott felújított Percel kuriára gondolni, vagy éppen a most megnyílt és a jövő nyárig látható Percel Mortábornok életét bemutató kiállításra, megvan a hagyománytiszteletén túl a maga turisztikai vonzereje is. 2022-23-ban egy nagyszabású országos pályázat keretében a Magyar Vidéki Múzeumok Szövetsége és a Nemzeti Kulturális Alap egy közös pályázatot írt ki Magyar Géniusz program címen, ami ugye híres, a Magyar Panteon híres szereplőinek dedikált állandó és időszaki kiállításokat, illetve tudomány népszerűsítő munkákat finanszírozott, és ennek a keretében valósult meg ez a jelen kiállítás. Egy állandó kiállításunk az 2017-ben született meg jelen formájában, ezért úgy gondoltuk, hogy itt az ideje annak, hogy mind az eszközünket, mind pedig a kiállítási anyagunkat felfrissítsük, és így a mellettünk látható kiállítás az ennek a keretében valósult meg. A nehéz természetű honvédtábornok Percel Mór életét bemutató kiállítás érdekessége, hogy számos olyan dokumentummal találkozhat a látogató, melyet eddig külhonban őriztek. Percel Mór honvédtábornoknak, az ő alakjának, az ő örökségének, az ő hagyományának mai napig ugye mérehajtó nyomai vannak, és szerintem mindig indokolt, hogy legyen egy Percel kiállítás. Ugye Bonyhádot is most egy határon átnyúló együttműködés térképére sikerült feltenni ezzel a kiállítással. Egy olyan programba sikerült bekapcsolódni, aminek rendkívül nagy az elfogadottsága. Ez egy komoly idegenforgalmi turisztikai potenciált is jelent, és bízunk benne, hogy a jövő nyárig látogatható kiállításunkra sokan érkeznek majd ide Bonyhádra, illetve hogy a bonyhádiak közül is sokan megtekintik. Maga a kiállítás léte mellett igyekeztünk olyan anyagot Bonyhádra hozni, ami korábban nem volt itt megtekinthető. Ugye Percel Mór hosszas éveket, majd több mint egy évtizedet, 13 évet töltött el számüzetésben, és ennek az anyagából külföldről, Jersey-szigetekből igyekeztünk anyakönyvi kivonatokat kikérni, az Árkánon felületéről, illetve különféle levéltárakból olyan karikatúrákat, olyan korabeli újságcikkeket reprodukáltunk, amit a hátam mögött is látható a falon, ami korábban nem voltak Bonyhádon megtekinthetők. Tehát ebből a szempontból még az, aki rendszeresen látogatja a Percel kiállításokat, az is láthat olyan anyagot, amit korábban még nem tártunk a nagy közönség elé. A most megnyílt tárlat túlmutat a múzeumlátogatás élményen, hiszen oktatási program is társul hozzá. Már csak azért is, mert a múzeum pedagógiai munka eredménye csak lassan érik be, mondja Farkas Gergő. Egy tudomány népszerűsítő előadás sorozatot is fogunk tartani, és egy kiadványt is jelentetünk meg. Tehát a tudományos, a szakmai munka sem szenved hátrányt. Több mint 20 évvel ezelőtt jelent meg egy könyv, Dobos Gyula munkája a Percelek címmel, mely a család történetét mutatja be. Ennek további bővítésére adott megbízást a város a kötet szerkesztőjének, és várhatóan ez is a közeljövőben napvilágot lát, kapcsolódva a már említett családkultusz továbbéltetéséhez. A Percel Mór honvédtábornok életét bemutató tárlatot a jövő nyárig tekinthetik meg az érteklődők a Bonyhádi Völcsék Múzeumban.